hit és a kultúrának így az egymás segítő, egymás feltételező realitását komolyan vesszük, akkor ez egy nagyon nagy szabadság kell. Tehát ez azt jelenti, hogy akik kulturális programba lépnek bele, ott valóban nem feltétel az, hogy ő most akkor itt legyen vasárnapra a hitéleti közösségnek az életében. Valahogy számomra ez azt jelenti, úgy hívjuk ezt mi, hogy ez egy pre-evangelizációs lehetőség. Ez azt jelenti, hogy minden olyan dolog, ahol azt érzem, hogy jó születik, hogy érték születik, ott az evangéliumot lehet hirdetni. Tehát ez nem feltétel az ide kapcsolódáshoz, de ez egy lehetőség arra, hogy meg lehessen szólítani az embereket, akik bármilyen más kulturális szempontból ide jönnek. Olyan világ felé megyünk, ahol rengeteg vihar lesz. Minél több gyökeret tudnak ereszteni az emberek, a család, a vallási közösség, a kulturális identitás, a baráti körök területén, annál inkább hiszem, hogy túl fogják élni ezeket a viharokat. Én annak örülök, és ez számomra is egy kellemes meglepetés, hogy a befogadó jellege az erős ennek a közösségnek, és erősödött az elmúlt időben. Az egy nehezebb kérdés, hogy a változásnak az elfogadása. Ez nagyon nehéz a diaszporában is, természetesen ezt látom. Akkor működik a változás, amikor azt látjuk, hogy baj van, hogy szükség van a változásra. Nem szeretünk változni. A változás az erővel jár. Nagyon sok érzelmi energiát veszel. Tehát igazán akkor működik, azt írja le akkor a pszichológia, akkor működik egy váltás, hogyha a benne résztvevő embereknek egy meghatározó része észreveszi azt, hogy előre kell menni, előre kell szaladni. Azt, hogy így most nem lehet megállni benne. És azt gondolom, hogy most ez egy kegyelmi idő, azt gondolom, hogy pont egy olyan érdekes időszakba érkeztem ide, amikor efelé a nyitottság, ez nagyon megnőtt. Ezt tudom, hogy ez nem volt itt ennyire korában. És tudom, hogy ez így sem mindig könnyű közösség néhány tagjának. És erre nagyon ügyelnünk kell, nagyon nagy türelemmel, nagyon nagy előkészítettséggel kell ezt mindig tenni, figyelni arra, hogy hol vannak az érzékenységek. De én ebben nagyon optimista vagyok, és ez egy lényegi erőforrásnak érzem, hogy már egy befogadó, a változásra nyitott, annak örülő a közösségnek a magja. A kétnyelvűvé, vagy inkább már angol nyelvűvet, magyar származású családok megszólítása az elsődleges. És azt gondolom, hogy meg kell találni azt, hogy nekik az adott életszakaszba, korosztályba most mi az, ami értelmesebbé teszi az életüket. Ugye most a gyerekét szeretné kicsikét magyarban megerősíteni, akkor az jó, akkor az iskolán keresztül szólítsuk meg. Ha szeretne egy erős értéket teremtő közösséget, akkor a cserkészetbe. Ha egyszerűen azt mondja, hogy nyelv már nagyon bizonytalan, nem azt akar erőltetni, hanem a táncon keresztül adni valamit a kultúrába, akkor odahívni. És ezeknek az átfedéseit építeni. Kis közösséget kell teremteni. Kiment egy nagy létszámú 56-os generáció, és ez már így nem lesz, vagy ne kívánjuk azt, hogy még egy ilyen kivándorlás történjen. Tehát alapvetően azzal kell számolni, hogy sokkal kisebb létszámú csoportok, közösségeknek az önálló támogatását. Itt nem lehet nagy számokkal beszélni. Nagyon hálásak vagyunk azért, hogy itt így egy vasárnap azért alulról egy majdnem 400 ember megfordul szentmiséken, ami egy nagyon nagy szám a diaszporában. Többet temetünk, mint akit tudunk behozni ide. Tehát ez egy hétköznapi, személytől személyig tartó munka, személyes megszólítás. És valóban ehhez kapcsolódik egy az itteni területi alapon, a szomszédságunkban levő angol nyelvű keresztényeknek a megszólítása. Mi kimondtunk egy olyan víziót, hogy fönn tud maradni ez a közösség, hisszük azt, hogy itt lesz szükség rá, de ebbe benne van az is, hogy lehet, hogy meggyengülünk egy generáció múlva annyira, hogy nekünk még van igényünk, de mi már nem tudjuk fönntartani.
És csak arra is gondoljunk, hogy olyan gyorsan változik a jogi, biztonsági, építkezési előírásoknak a sorozata, hogyha egy pár dolgot nyakunkba varnak, azt lehet, hogy nem tudja már a közösség kitermelni. Ugye? Most egyszerűen azon vitatkozunk, hogy kell egy második liftet az épületre felszerelni. Tehát olyan gyorsan változnak az elvárások. Hisszük azt, hogy a magyar közösség igény az hosszú távon fönnmarad, de azt érezzük, hogy eljöhet egy olyan idő, amikor ennek egy reális, nyugodt föntarthatóságához lényegesen hozzá tud járulni egy olyan nem magyar, helyi közösség, aki a hit miatt kapcsolódik ide, de aki hálás azért, hogy egy örökségbe beléphetett, aki büszke erre a templomra, aki szereti ezt a templomot, aki szereti ennek a magyar közösségnek az általa élvezhető részeit, a táncházat és a magyar bejglit. Tehát itt kapcsolódik össze tulajdonképpen az a hosszú távú, kettős identitású, fenntartható víziókép, ahol azt gondolom, hogy ettől nem szabad megijedni.